Egyelőre nem valósul meg a víziturisztikai központ, több hosszú távú terv is van a város víziturisztikai fejlesztésére. Kevés zöldséget és gyümölcsöt fogyasztanak a magyarok, a lakosság egyharmadánál teljesen elmarad a mindennapos zöldség-gyümölcs fogyasztás. Nemzetközi nőnap, szerte a világon március 8-án ünneplik a nőket. Köszöntöm Önöket, a Moson Magyaróvár TV híradóját látják. Duplájára növekedett költségek miatt egyelőre nem valósul meg az a víziturisztikai központ, amit a Moson-Magyaróvári Vízisport Egyesület telephelyére álmodtak meg évekkel ezelőtt. A képviselőtestület most úgy döntött, hogy leállítják a beruházáshoz kapcsolódó pályázatot, de a remények szerint az új uniós pályázati ciklusban lehetőség lesz a modern komplexum megvalósítására. Konditerem, napelemek, eszközbeszerzés. Több kisebb mértékű fejlesztés is megvalósult az elmúlt több mint 3 évben a Moson-Magyaróvári Vízisport Egyesület telephelyén. Azonban az a víziturisztikai központ, aminek beruházására a városnak 2019-ben nyílt lehetősége a területi operatív program keretében, az még várat magára. Az eredeti tervek alapján a beruházás több mint 350 millió forintba került volna, ám a költségek drágulása miatt az önkormányzatnak csak nem 450 millió forintos önrészt kellett volna biztosítania. Így a beruházás mintegy bruttó 1 milliárd forintba került volna. A képviselőtestület ezért úgy döntött, hogy a víziturisztikai központ egyelőre nem valósul meg, de a remények szerint az új uniós ciklus megnyíltával lehetőség nyílik ismét pályázni. A fenntartható városfejlesztési stratégiánk továbbra is tartalmaz ezt a tervet, ezt vagy egy másikat, majd azon még gondolkodunk azért, hogy modulrendszerűen hogyan lehet még ezt azért élhetővé tenni. De oda is betettük ezt a víziturisztikai központot, tehát azt tudom mondani, hogy nincs elfelejtve, vagy teljes egészében nincs is félretéve. Hogyha a stratégia most elfogadásra kerül, és ez most már itt állunk a küszöbén, akkor ebben a ciklusban valamikor majd észszerű időn belül ezt a beruházást meg lehet kezdeni. Az elmúlt években számos fejlesztés valósult meg Moson-Magyaróváron, ami a víziturisztikát szolgálja. Ilyenek a Lajtán és a Mosoni Duna több pontján kiépített ki- és beszállók, valamint pihenők, például a Kolbai Károly és a Vízpart utca kereszteződésében. A víziturisztikai központtal egy modern komplexum valósulhatna meg, ami a turisztika mellett az MVSE igényeit is kiszolgálná. Leginkább az egyesületi sportolókat szolgálná ki, tehát egy nagy komoly hajótároló lenne, egy közösségi tér, konditermek, a öltözők és a hozzátartozó vizes blokkokat foglalná magába. Szintén a város turisztikai fejlődéséhez járulna hozzá egy hosszú távú terv, köztük egy kemping fejlesztés is. Nagyon szeretném, ha lenne ott egy minőségi kemping a Dunaparton, hogy ez a kettő azért valamilyen szinten összefügg, illetve a kishajó kikötő kérdését is meg kell oldanunk, ezért a Gabona rakpartra terveztetünk egy 50 beállós kishajó kikötőt, fejépülettel, kis közösségi térre, játszótérre, tehát ott a Görpark környéke, meg a Gabona rakpartnak az a milliója szerintem erre teljesen alkalmas, úgyhogy így épülne fel a jövőben, a közeljövőben Moson-Magyaróvár víziturisztikája. Bár a képviselőtestület most a beruházás felfüggesztéséről döntött, a remények szerint az elkövetkezendő években megvalósulhat egy víziturisztikai központ Moson-Magyaróváron. Kevés zöldséget és gyümölcsöt fogyasztanak a magyarok, derül ki az Eurostat elemzéséből. Ugyan a statisztikák szerint a lakosság több mint fele minden nap fogyaszt zöldséget vagy gyümölcsöt, az ENSZ által ajánlott napi bevitelt már csak a magyarok alig több mint 8%-a éri el. Ládákban sorakozik a sárgarépa és a petrezselyem. A dunakiliti kertészet tavaly betakarított zöldségei között még burgonya is található. A fóliákban pedig már az idei termés is kikelt. Az Eurostat friss elemzése szerint Magyarországon a lakosság egyharmadánál teljesen elmarad a mindennapos zöldség-gyümölcs fogyasztás. Csupán a lakosság 8%-a éri el az ENSZ által ajánlott napi bevitelt, ami 400 g. A Híradónk által kérdezett háziorvos szerint viszont fontos a mindennapos zöldség- és gyümölcs fogyasztás. Kétféle dolog miatt nagyon fontos. A zöldséggyümölcsnek a rost tartalma az alapvető és nélkülözhetetlen ahhoz, hogy az emberi testben az emésztés az jól menjen végbe.
emellett a folyadékfogyasztás a másik fontos feladat a zöldséggyümölcsevés mellett, másrészt pedig a vitamintartalmuk nagyon fontos lehet, mert most már itt tél vége felé, tavasz közelettével azok a vitaminraktárak, amiket tavaly nyáron, ősszel ügyesen jól feltöltöttük, azok bizony már kezdenek kiürülni. A természetes vitaminforrások bevitelére azonban egyre kevesebben figyelnek a statisztikák szerint. A Dunakiliti kertészet tulajdonosa elmondta, az elmúlt időszakban a zöldségek és a gyümölcsök ára is nőtt. A jelentős drágulás leginkább az aszály, a megugró termelési költségek és az energiaköltségek miatt következett be. A tulajdonos szerint az árváltozás is hatással lehet arra, hogy egyre csökken a zöldséggyümölcs fogyasztás. Valaki kevesebb zöldséget vesz, érthető, tehát az árak, mindenki ott próbál spórolni, ahol tud. Bár mindig azt mondom, egy igazi húsleves, akkor húsleves, abban van zöldség, sárgarépa. A kiliti zöldség, sárgarépa nagyon jó ízű, ha még nem is vetekszik a alföldi, sima, homokos földbe termett zöldségekkel, de az íze az biztos, hogy nagyon finom. A tulajdonos elmondta, legtöbben a piac helyett inkább szupermarketekben vásárolnak. Emellett azt tapasztalják, hogy évről évre egyre több palánta fogy, sokan kezdenek el kertészkedni és termesztenek zöldséget otthon. Az Eurostat adatai szerint 2023. januárjában Magyarországon a gyümölcsök ára 36,6%-kal, a zöldségeké pedig 30,3%-kal nőtt. A Központi Statisztikai Hivatal 2020-as értékeiből kiderült, hogy míg gyümölcsökből legnagyobb mennyiségben citrusféléket, banánt és almát fogyasztanak, a zöldségek közül a burgonyát, a vöröshagymát és a paradicsomot fogyasztják rendszerint. Ezeknek az ára is jelentősen nőtt az egy évvel ezelőtti adatokhoz képest, a legkelendőbb zöldségek közül a paradicsomnak, a gyümölcsök közül pedig a citrusféléknek és a banánnak az ára nőtt meg a leginkább. Gucci, a cigaretta és drogkereső kutya, több mint 300 doboz magyar zárjegy nélküli cigarettát talált egy bolgár sofőr autójában az egyedi tetőkárpit alatt. Az autót a Nemzeti Adó és Vámhivatal munkatársai az M1-es autópályán ellenőrizték a napokban. A kocsi Belgiumba tartott, de Gucci észrevette az elrejtett 300 doboz cigarettát. A sofőr ezután azt mondta, hogy a füstölnivalót ő rejtette el, azonban annak eredetét nem tudja igazolni. A NAV munkatársai az 1 millió forint értékű cigarettát lefoglalták, és jövedéki törvénysértés miatt eljárást indítottak. Március 8-a Nemzetközi Nőnap. A nők jogai és a nemzetközi béke napját 1977-ben tette hivatalos ünneppé az ENSZ közgyűlés. Magyarországon 1914-ben ünnepelték meg először a nőnapot. A Szebbik Nem képviselőiről azóta is évről évre megemlékeznek a férfiak, így a mosonmagyaróvári virágüzletek is készülnek az ünnepre. Rózsák, tulipáncsokrok, de jácintok és skálák is sorakoznak ebben a helyi virágboltban, felkészültek ugyanis a kereskedők a nőnapi rohamra. Március 8-a a női egyenjogúság és a nők emberi jogainak napja. Magyarországon 1914-ben ünnepelték meg először a Nemzetközi Nőnapot. Bár az idei 20-30%-os áremelkedés visszavetheti a vásárlási kedvet, a virágüzletekben mégis ilyenkor több vásárlóra számítanak, férfiak tucatjai keresik fel a virágboltokat. A legnépszerűbbek az egyszálas virágok, a kisebb csokrok, illetve a tavaszi hagymás virágok. A vágott virágok zöme importból származik, főleg a rózsák, de azért jelen vannak a hazai termesztésű cserepes virágok is. A Nemzetközi Nőnap az egyszerű, de mégis történelmet alakító nők napja, ami azt a küzdelmet eleveníti fel, melyet a nők évszázadokon át vívtak azért, hogy a társadalomban egyenlő jogokkal és lehetőségekkel élhessenek. Ma már a nőnapon leginkább a gondoskodást és törődést köszönik meg a Szebbik Nem képviselőinek. Nagyon sokan erről már sok mindent mondtak, hogy szocializmus, ez az elítélően nyilatkoznak, hogy az milyen volt akkor. Én ezt elfelejtem, nem foglalkozok vele, meg kell a hölgyeket köszönteni ezen a napon is, kész. Szerintem fontos a nőnap, mivel kedveskedjünk a kedvesünknek, családunknak, családunkban lévő női tagoknak, legalább egy csokor virággal, vagy kisebb desszerttel, vagy bármi, ami egy kis kedvességet nyújthat nekik ebbe az időszakba. A cégek is felkeresik ilyenkor a virágüzleteket, hogy kedveskedjenek női alkalmazottainak. Cserepes virágba gondolkodnak zömébe,
primulába, a jácintba, amik be is vannak csomagolva, ilyen kisebb hagymás növények, de vannak olyan cégek is, ahol mondjuk egy szálas rózsával és gerberával kedveskednek a hölgyeknek. Különböző civil szervezetek ezen a napon világszerte a nők elleni erőszak, a nőket érő családon belüli erőszak, a munkahelyi szexuális zaklatás és az egyéb a nők ellen elkövetett erőszak formái ellen tiltakozásnak is hangot adnak. A Szent Lőrinc eset fogadta a Krédóbusz Moson-Magyaróvár az MB2 Merkantil Bankliga 26. fordulójában. Az első lehetőség a hazaiak előtt adódott, majd fej-fej mellett haladtak a csapatok. Az első gólt az MTN-nek sikerült megszereznie a 31. percben Szalka Dominik találatával. A második félidő elején aztán egyenlített a Szent Lőrinc ese. A mérkőzés hátra levő részében hiába került mindkét csapat közel az ellenfél kapujához, további találat nem született. A Krédóbusz Moson-Magyaróvár legközelebb március 12-én a Dorog FC ellen lép pályára. Röviden a szerdai időjárásról. Egy hideg front éri el térségünket, marad a felhős idő, de csapadékra nem kell számítani. Élénk, olykor erős lesz a szél, napközben 12 fokot mérhetünk majd. Kedves nézőink, Önök híradónkat látták. Most a Honvéd Hét, majd a Kifutón túl című magazin műsorok következnek. Híreinket megtalálják a közösségi oldalainkon. Híradóval legközelebb szerdán 19 órakor jelentkezünk. Tartsanak velünk akkor is, viszontlátásra!